Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat a mikrofon mögött Nagybató Jonatán. Ez a Világnézet Demko Attilával, az MCC geopolitikai műhelyének vezetőjével. Üdvözlöm, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok! Péntek reggel egy újabb erős drón és rakétatámadás zúdult Ukrajnára. Találat érte az ország legnagyobb vízerőművét, ahol tűz keletkezett, de a gátja nem szakadt át. Kárpátalja kormányzója is posztolt, ott nincs kár. Mi a helyzet most Ukrajnában? Igen, ez egy rendkívüli orosz támadás volt. Ilyet vízi erőmű ellen még nem láttunk, és nagyon úgy tűnik, hogy a teljes irányító berendezést megsemmisítették. Így valószínűleg elektromos energiát ez az erőmű jó ideig nem tud az ukrán hálózatba táplálni. Ugye ez a Dnyeprói erőmű az egyik legnagyobb vízi erőmű Ukrajnában. De nem ez a kérdés, hogy mi történt, hanem az a kérdés, hogy miért történt. És ez egyértelműen orosz válasz az orosz olajfinomítók ellen egyébként sikeres ukrán támadásokra. Ugye Oroszország ezen a téren nem támadta az ukrán energetikai infrastruktúrát. Ilyen értelemben Ukrajna viszonylag könnyen átvészelte a telet, tehát nem kellett sötétben ülniük az embereknek, meg nyilván az áramhiány az a fűtést is befolyásolja, ugye sok kazán nem működik elektromos áram nélkül, gázkazán se. Tehát a lényeg az, hogy az oroszok egy egyértelmű választ adtak arra, hogy ha ti támadjátok az energetikai infrastruktúrákat, mert végül is az olajfinomítók is oda tartoznak, akkor mi végigmegyünk az ukrán erőműveken, és ott, ahol fáj. És ez fáj. Ukrajnának nem volt a gát megsemmisítése cél, erre az oroszok hagyományos eszközökkel nem is képesek. Ezek nagyon erőteljesen megerődített hatalmas vasbeton szerkezetek. Ez vagy belülről lehet felrobbantani, úgy, ahogy a Kahovkai gáttal történt, ott egyértelműen egy belső robbanás történt, vagy pedig nukleáris töltet. Tehát ezt hagyományos töltetekkel nagyon-nagyon nehéz. Meg lehet persze, most az oroszok rendszerbe állítják a FAP 3000-est, ugye ez egy 3 tonnás bomba, de hát abból se 1-2 kellene, és azért Dnyepróig bemenni az ukrán légtéren, légvédelmen át azért nem lenne egyszerű. És ugyanez igaz talán az Zaporizhzhia erőmű kivételével az összesre. Csak ha Zaporizhzhiát robbantanák föl, a víz rájuk zúdulna. Ugye Zaporizhzhia az utolsó nagy erőmű, a Kahovkai volt az utolsó, ugye azt felrobbantották még 23 nyarán. Tehát ezt kell látni, hogy egy eszkaláció, ugye az ukránok hadjárata sikeres volt az olajfinomítók ellen. Ez fontos persze, mert részben tudja akadályozni az orosz gazdaság működését. Az olajfinomítókat javítani nagyon nehéz, ráadásul nyugati technológia is kell hozzá, amit be kell szerezni. Tehát az ukránok ütöttek egy fájdalmasat, és az oroszok azt mondták, hogy akkor visszaütünk, és mondom, hogyha a többi erőművel is megcsinálják ezt, és nagyon úgy tűnik, az ukrán légvédelem már nem tudja lefogni az orosz rakétákat, akkor az nagyon fog fájni Ukrajnának. Én úgy tudom egy forrásból, hogy az Egyesült Államok is kérte Ukrajnát, hogy álljon le az olajfinomítók elleni támadással, részben ezért, hogy az orosz válasz az nagyon kemény lesz, részben pedig azért, mert nem akarnak semmilyen olajáremelkedést. A választások előtt Bidennek minden egyes cent az rosszul jön. Tehát bármilyen olajáremelkedés, és hogyha az orosz olaj akár a finomított termékek is kevésbé tudnak a piacra kerülni, tök mindegy, hogy kinek a piacára egységes a világ olajpiaca, az Biden újraválasztási esélyeit is csökkenti. Tehát itt minden mindennel összefügg, majd meglátjuk, hogy Ukrajna az üzenetet megértette, vagy folytatódik ez az ukrán hadjárat az olajfinomítók ellen. Ha igen, akkor várhatunk még ekkora orosz támadásokat, és persze az is látszik, hogy van egy feszültség a Biden adminisztráció és az Zelenszky adminisztráció között is, nem csak emiatt, sok más dolog miatt is, például nem fogadták el nyilván a Biden kongresszusi beszédére a meghívást, stb. Hogyha az orosz hadsereg ekkora kárt tud okozni az ukrán energiaellátásnak, infrastruktúrának, akkor, mint említettem, miért nem lépték meg ezt télen, hiszen hogyha sötétbe kellett volna ülniük az ukránok, akkor lehet, hogy jobban megtörtek volna. Én úgy tűnik, hogy abból, ami az előző télen történt, az oroszok azt a következtetést vonták le, hogy nagyon sok energia kell hozzá, hogy leromboljanak mindent,
meg tudták volna csinálni valószínűleg ezen a télen, már ahogy gyengül az ukrán légvédelem, ugye egyre jobban tudnak csapásokat mérni, de most az ukrán hadiparra próbáltak komoly csapást, és mértek is. Tehát a sajtóban nem jött le, de azért semmisítettek meg dróngyárat, 20 halott volt Kijevben, semmisítettek meg raktárakat, ahol nyugati lőszerek voltak, nagy mennyiségű vonatokat, tehát inkább erre mentek rá a katonai részére, hogy katonailag gyengítsék az ukránokat, nem annyira a társadalmat, de megtehetik ezt. Tehát ugye az ukránok nagy problémája, hogy nincs elég légvédelmi rakéta. Ugye ez nem úgy van, hogy elfogy egyszer és nem lesz semmi, de egyre kevesebb, és meg kell fontolniuk, hogy egy célpontra hány rakétát indítanak, milyen célpontokat védenek, és mindent nem tudnak védeni. Ukrajna egy nagy ország, tehát annyi nincs. Láttuk már, hogy Kijevet se tudják teljesen megvédeni. Én azt gondolom, hogy az oroszok most kifejezetten erre válaszoltak, hogy Kijev, ha ti ezt csináljátok, mi ezt csináljuk. Tehát akció-reakció, nyilván az oroszok kezdték ezt a háborút, félreértés ne legyen, tehát az orosz fél az agresszor, de ettől függetlenül, ha az ukránok eszkalálnak, akkor az oroszok is eszkalálnak, és ez az üzenete ennek a Dnyepro elleni támadásnak. Hogyha az ukránok folytatják ezeket a támadásokat, akkor ez nyilván az Egyesült Államoknak nem fog annyira tetszeni. Mi lehet az Egyesült Államok válasza erre, hiszen nem teheti meg azt lényegében, hogy nem támogatja Ukrajnát? De nyíltan nem teheti meg. Csak hogy a világnak a nagy része az nem nyílt. Ezért mondom mindig el, és most is, hogy ami az újságokban megjelenik, az a jéghegy csúcsa, és sokszor optikailag egy kicsit átalakították azt a jéghegyet, tehát nem feltétlenül az történik, ami az újságokban megjelenik, amit lehoznak. Nyíltan nem fog tudni a Biden adminisztráció bármit mondani, ugye Jake Sullivan kiment Kijevbe, elmondta a szokásos frázisokat, hogy akkor olyan hosszan támogatunk, ameddig kell, ami láthatóan nem történik meg, annyit adunk, amennyi kell, láthatóan nem történik meg. Tehát a frázisokat el fogják mondani, de lehet, hogy kevésbé fognak igyekezni bizonyos támogatásokban, lehet, hogy amit láthattuk a szivárogtatásokat a CNN-en az utóbbi időben, hogy azért az ukrán veszteségek nagyok, az oroszok nukleáris fenyegetése az valós. Csomó olyan dolog lejött most, tehát egy nagyon liberális fővonalbeli médiában, ami még másfél éve orosz propaganda lett volna, és ez mind amerikai szivárogtatás volt. Tehát másfél évvel ezelőtt engem is megbélyegeztek orosz propagandistaként, amikor arról beszéltem, hogy az orosz nukleáris fenyegetés az valós. Na most ezt a CNN lehozta egy az egyben. Most, és hogy pont 22 őszén aggódtak emiatt az amerikaiak, amikor én nekem is volt egy-két nehéz éjszakám, hogy úristen, most már tényleg ott tartunk, hogy az oroszok előveszik ezt. Ez egy teljesen valós történet volt, én is nyugatról hallottam, hogy komolyan veszik, most ott van. És ez az ukránoknak egyébként nem jó, mert az gyengíti, azt az érvelést gyengíti, hogy Ukrajna meg tudja nyerni ezt a háborút, mert ha az oroszok a végén előveszik a taktikai nukleáris tölteteket, akkor nem lehet megnyerni ezt a háborút, ezt mindenki tudja. Ezt mindenki tudja, aki tudni akarja, és nem egy álomvilágban él. Ezt a háborút menedzselni lehet, meg elhúzni azt, hogy mikor legyen a végső békeszerződés, tehát lehet egy 20-30 éves békefolyamatot, hogy Ukrajnának ne kelljen aláírni területi veszteséget, ezt meg lehet csinálni, de azt, hogy Oroszország föladja az elfoglalt területeket, főleg a Krímet, meg a Donbaszt, azt nagyon kis valószínűségű forgatókönyvnek tartom. Mint átlagemberek mi képesek lennénk túlélni egy atomháborút mondjuk a NATO és Oroszország között? Hát ha ez egy teljes körű atomháború, ami azt jelenti, hogy nem csak taktikai tölteteket vetnek be, a taktikai tölteteket simán. Tehát azt nem úgy kell elképzelni, hogy egy 2,5 kilotonnás töltet mondjuk felrobban a Margit-szigeten, és akkor a Budapestnek vége van, a Margit-szigetnek van vége. De hogyha mondjuk ez egy 250 kilotonnás töltet, akkor mondjuk a belvárosban sok élet nem marad, de Budapesten 6 darab 250 kilotonnás töltet kell, hogy teljesen megsemmisüljön. Most a világra ennél sokkal több. Tehát tényleg sok ezer töltetet kéne bevetni ahhoz, hogy az északi félteke élhetetlen legyen. Ez egyébként nem kizárt, de a teljes emberiséget nem tudná megsemmisíteni, az összes töltet bevetése sem, tehát ilyen nincs. Egész egyszerűen nem, tehát pusztítóak a nukleáris fegyverek, de azért nem annyira, mint a fantáziánk, ugye. Tehát igazából nem is a nukleáris fegyverek önmagukban, meg nem a radioaktivitás okozna a problémát, hanem a füst, ami hosszú évekre csökkenteni a nap besugárzását, és ugye a mezőgazdasági termelés az csökkenne. De mondom, Argentínában, Ausztráliában, Új-Zélandon
azért túlélni az emberiség a déli féltekének a élelmiszerbe gazdag, ritkán lakott területein, azért nem az emberiség léte forogna veszélyben, hanem a az európai civilizáció, a nyugati civilizáció semmisülne meg nyilván Oroszország. Mit üzenhet egyébként az, hogy ha az Egyesült Államok, ugye ennek a háborúnak biztos, hogy valamikor vége lesz az orosz-ukrán háborúnak, vagy úgy lesz vége, hogy Ukrajna teljesen szét fog esni, vagy úgy, hogy megegyeznek abban, hogy Oroszország, és mondjuk Oroszország elfoglal egy bizonyos részt, Ukrajna pedig létezni fog, csak kisebb lesz, mint most. Ha viszont elfogadják azt, hogy Oroszország jogilag is megszerzi ezeket a területeket, akkor igazából az Egyesült Államok abba ment bele, hogy azokat a szabályokat, amiket létrehoztak, azokat felrúgják azáltal, hogy erőszakkal is lehet földet szerezni. Ön szerint hogyan tudja az amerikai világ, az ENSZ, az egész nyugat által megalkotott szisztéma ezt a háborút túlélni? Paradoxonok nélkül. De hát ezekre már van példa, hogy a nemzetközi joggal ellentétes határváltoztatás. Tehát én nem érzem azt, hogy ez a világrend ebbe rendülne bele. Ez a világrend, ez már, tehát az amerikai uralta egypólusú világrend már eleve megszűnt. És a világrend szabályait az Egyesült Államok kezdte el felrúgni. Ugye Irak a legjobb példa, hogy ott területi változás nem történt, de azért mégiscsak egy független államot rohantak le, teljesen hamis indokokkal. Ugye Koszovónál történt területi változás, és ott se volt jogilag megalapozott. Az más kérdés, hogy erkölcsileg lehet megalapozottnak tartani, mert nyilván a szerbek elnyomták a koszovói albánokat, de jogilag nem volt. Én nem érzem azt, ennek a világrendnek így is úgy is vége van, és nem érzem azt, hogy a nyugat valaha el fogja fogadni az orosz területi hódításokat, az lesz, hogy nem fogadják el. Úgy, mint Cipruson. És béke van Cipruson, prosperál Dél-Ciprus, tehát igazából most az nem területi hódítás? Bocsánat, Ciprus. Vagy a Golán-fennsík az nem területi hódítás? Tehát miről beszélünk? Ez egy ilyen liberális toposz, hogy úristen, az oroszok szegik meg először ezt. Tehát nem. Amerika, Törökország, Izrael, azt nem mondom, hogy nincs oka mondjuk Izraelnek arra, hogy a Golán-fennsíkot kézben tartsa, meg nem jobb a Golán-fennsík, hogy Izraelen belül van, de az USA elismerte. Ugye, és ez elismert egy területi hódítás Szíriával szemben. Szerintem sokkal jobb dolga van a Golánon maradt lakosságnak Izraelben, mint Szíriában, nem erről van szó. Én imádom a Golánt, imádok oda járni, túrázni, gyönyörű, de hát azért jogilag ez nem áll meg. Én ott voltam egyébként Washingtonban, amikor elkezdték a Golán oda csatolására, az Izraelhez csatolására a kongresszusban, a 2018 nyarán volt ez, a lobbit az izraeliek. Nem hittem el, hogy ennek lehet hatása, és elismerte Amerika nemzetközi joggal teljesen szembe menve azt, hogy Golán Izraelhez tartozik. Ugye az amerikai kommunikáció, hogy Kínának az a terve, hogy ő majd átveszi az Egyesült Államok szerepét, hogy ő lesz az új egypólusú világrendnek a vezetője. Ön szerint Kínának tényleg az a terve, az az álma, hogy egy egypólusú világot hozzon létre, vagy pedig igazából csak a nyugati kommunikációnak a ferdítése? Szerintem, ha ilyet mond valaki, akkor nem ismeri egyrészt a kínaiakat, akik a világ nagy része iránt nem érdeklődnek. A kínai mentalitásnak az alapja az, hogy mi vagyunk a civilizáció, az összes többi azért futottak még kategória, mi nagyon jól el vagyunk a mi civilizációs terünkbe, alapvetően nem egy hódító hatalom. Az más kérdés, hogy Tajvan saját területének tartja, egyébként nemzetközi jog szerint joggal, tehát itt a kínaiaknak van igaza, nem a nyugatiaknak, és azért hódító tendenciák ugye a dél-kínai tengeren, amit csinálnak, az egyértelműen több ország szuverenitásának a megsértése, de azért a kínaiak nem abba gondolkodnak, hogy ők legyenek a világ elsők, abba gondolkodnak, hogy az USA szintjét elérve legyen befolyásuk a világ eseményére, és kapjanak teret a világ eseményeinek formálásában, tehát annál nagyobb teret, mint ez. Ezt a rendszert, a mai rendszert a nyugat formálta. Az Egyesült Államok forgálta 45 után, és mindenkinek azt mondták, hogy tetszik a hely, tetszik ez a hely neked, akkor jó, ha nem tetszik, akkor majd kapsz. Nem feltétlenül dicséretet. És Oroszország azt mondta 2008 után, hogy nem tetszik ez a hely, amit kiosztottak nekünk, ebből van ez a háború. Kína is azt mondja, hogy nem tetszik ez a hely, amit kiosztottak nekünk. Ez nem azt jelenti egyébként, ez nagyon fontos látni, az Egyesült Államok által vezetett nyugati világ sokkal jobb hely, mint Kína vagy Oroszország. Tehát az, hogy nem járt Kínába meg Oroszországba, aki azt gondolja, hogy Kína vagy Oroszország jobb hely, mint az Egyesült Államok. Tehát ezzel mindig megdöbbenek. Én azért Kínába tanultam is, és nagyon szeretem a kínai kultúrát, de ott élni egy pillanatig nem gondolom, míg mondjuk az USA-ba el tudnék pár évet tölteni. Tehát egész egyszerűen azért, mert egy nagyon kontrollált
diktatórikus társadalom, ugye Oroszország sem egy olyan hely, ahol szívesen élne az ember, fogalmazzunk így. De ettől függetlenül annyi igazsága van a kínaiaknak, meg az oroszoknak, hogy bizony itt meghatározták a szabályokat, amiket a szabályokat ugye Jupiter átlépheti a szabályokat az USA, de ti kis ökrök, ti nem léphetitek át a szabályokat, és az oroszok meg a kínaiak azt mondták, hogy bocsánatot kérünk, de mi nem fogjuk az amerikai szabályokat betartani, olyan szabályokat nem tartunk be, amit te magad se tartasz be. Ezért nagyon káros egyébként Irak, káros Koszovó ebben az értelemben, hogy el is csatolták Szerbiától, mert a szabályait az Egyesült Államok maga lépte át. Köszönjük, hogy elmondta a beszámolóját, és köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt. Viszontlátásra, viszonthallásra. Köszönöm, hogy itt lehettem. Azok a fiatalok, akik mondjuk most állnak házasság előtt, gyermeknevelés előtt, vagy munkába állás előtt, ők mit tehetnek egy ilyen hanyatló birodalomban? Hát igen, ez a legnehezebb kérdés, mert és bizonyos fokig azért is igyekszem mindent megtenni így 73 évesen is, hogy minél tovább bent maradhassak az egyetemi oktatásban, mert hihetetlen élmény látni évről évre a 18-20 évesek, tehát közvetlenül találkozni, látni a kiszolgáltatottságukat, tehát pontosan ezt a bizonytalanságot, és azt hiszem, hogy az egyetlen jó tanács, ha szabad így fogalmazni, az lehetne, hogy a narratíváknak, tehát a világ elbeszélhetőségeinek ebben a kavargó kusza örvénylésében, ugye kommunikációs tárgyakat is tanítok, például Károly Gáspár Református Egyetemen, és ott gyakran globális média, van egy ilyen tárgyam is, gyakran érintjük ezt a kérdést, hogy a legfontosabb az ebben a kavargásban való eligazodásra való képességnek a megőrzése. Ezért szoktam gyakran azt a feladatot adni, hogy vizsgáljanak meg, például politológiából is, tehát olyan házi dolgozatot kell beadni, aminek az volna a lényege, hogy vizsgáljanak meg egy fontos politikai történést, és nagyon részletesen írják le, hogy annak a történésnek, most legutóbb például az a köztársaság elnök lemondása, ugye többen ezt választották érthető módon, ugye ez volt a legnagyobb politikai dráma, és utána vizsgálják meg, hogy a különböző médiumokban, a narratívákban, tehát hogy ki hogy beszéli el, tehát hogy a különböző politikai oldalakat megtestesítő médiumok ezt hogy írják le. Ez azért nagyon tanulságos, mert nem önmagában érdekes ez, önmagában sem érdektelen, de ami miatt igazán érdekes az, hogy ebből megtapasztalhatják azt, hogy ugye így szoktuk mondani, hogy gyerekek, valóság, az legjobb tudomásunk szerint azaz egy darab van. És Nini a különböző médiumokban ez az egy darab valóság mégis totálisan eltérő módon jelenik meg, ráadásul rendkívül meggyőzően. Tehát ha az ember ellazul, és megpróbálja beleélni magát abba a logikába, amit az a narratíva, tehát az az értelmezési keret, meg az a fogalomkészlet, akár hihető is volna, de egyszerre nem lehet egymást teljesen kioltó minden narratíva egyszerre nem lehet igaz. Hát legalábbis ez az ember már lassan, ebben sem biztos, de azért azt úgy próbáljuk lecövekelni, hogy tehát valóság azaz egy darab van, és ezt a valóságot, ahogy Oswald Spengler írja a Nyugati alkonyának a bevezetőjében, hogy annyi világ van, ahány lény a világon. És ezzel hát feladja a reckét rendesen, mert tudomásul kell venni, hogy minden lény, még csak nem is minden ember, hanem minden lény fejében úgy tükröződik vissza a világ, ahogy senki máséban. Tehát az emberi létezés legnagyobb drámája pontosan abban van, hogy minden élőlény, minden ember fejében egy a többiekétől eltérő narratíva van, tehát ezt nem tudjuk kiküszöbölni az emberi létezésből, hogy ugyanarra a valóságra vonatkozóan nagyon eltérő elbeszélési módok születnek meg, mert eltérő az értelmezési keret, amit már gyerekkorunkban is megöröklünk a családban, aztán iskoláink során, és persze eltérő a fogalomkészlet is, mert csak a fogalmakkal tudjuk ezt leírni. Tehát a legfontosabb dolog, amit tanácsként a fiatalabb nemzedék, 5 unokám van, a 2 legidősebb már egyetemista, tehát velük ezt mondhatni napi diskurzus szintjén
szoktuk érinteni. A legfontosabb talán az volna, hogy legyenek nagyon nyitottak erre a kérdésre, hogy ugyanazt a valóságot nagyon sokféle narratívával lehet leírni, és próbáljanak mindent megtenni annak érdekében, hogy ebből a sokszor valóban kaotikus kavargásából az egymást kioltó, egymásnak feszülő narratíváknak igyekezzenek valamilyen módon, ez persze nagyon nehéz feladat, de kihámozni azt, hogy vajon melyik az, amelyik leginkább hasonlít arra, amit ő maga is valóságnak gondol, és hogy legyünk mindnyájan nyitottak arra, hogy időnként, nem mondom azt, hogy minden nap, de mondjuk minden héten egyszer egy nyugodt órában érdemes mondjuk a hét tapasztalatai alapján megvizsgálni a saját narratívánkat is, hogy ha történt valami olyan, ami arra int minket, hogy nem biztos, hogy a legszerencsésebben gondoltuk eddig végig ezeket a folyamatokat. Ha ezt a fajta rugalmasságot, és ami mindennél fontosabb, csak ebben a világban ez elég mulatságosan hangzik, valamiféle ősbizalmat az iránt, hogy a másik nem azért gondolja egészen másféleképpen ugyanazt a valóságot, mint én, mert egy pusztító gazember, tehát vagy értelmi fogyatékos, legyünk őszinték, szóval vagy hülye, vagy gazember. Tehát ez a két bélyeg van. Tehát aki nem úgy gondolja, hogy én, az vagy hülye, és vagy gazember, mert lassan már. Na most ezt azért le kellene csillapítani. Rendkívül nehéz, természetesen, de azért nem teljesen lehetetlen. Itt rádióban zajló beszélgetések, ugye a Tamással is, önnel is, nem feltétlenül jelentik azt, hogy mi mindenben egyetértenénk, sőt, lehet, hogy semmiben nem értünk egyet, de itt azért létezik, és ennyiben hadd mondjak köszönetet, megint ezért a beszélgetésért is, a Hit Rádiónak, meg általában ezért a nyitottságért. Azért a nyitottságért, ami a lehető legjobb követendő példa arra, hogy igenis, pont akkor kellene szelídséggel, türelemmel, alázattal beszélgetni, amikor pontosan tudjuk, hogy semmiben nem fogunk egyetérteni, de kölcsönös bizalommal talán érdemes ilyen beszélgetések nyomán saját magunkban a beszélgetés lenyomatát újra és újra végig gondolva, talán annyiban mégiscsak módosítani a narratívánkat, ami azért egy picikét szelidebb és lakhatóbb helyé tenné ezt a világot. Ez volt a Globus Bogár Lászlóval. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtam meghívásunkat, és hogy a rendelkezésünkre állt. Én köszönöm a lehetőséget. Pillanatilag velünk azért nagyjából mindenki szóba áll. Még a nyugat is, mi szívesen szóba állunk vele, főként, hogy adják ide a pénzünket. Igen, nem akarom elvinni teljesen más irányba, de ha már eszembe jutott, akkor ez összefüggés, de nem, én még jobban kitérek, azért mondom, mert ugye, hogy miért nincs Magyarországon erős, normális, a nemzetet valamilyen módon, egy nemzeti minimumot is elérő ellenzék. Ugye azért nincsen... Tradicionálisan baloldalnak szoktuk mondani, de ezt most már felejtsük. Igen, már nincs. Igen, de ugye azért, mert nem igaz, hogy nem találnának ezek a külföldi erők, ugye, mert az mai ellenzék az a külföldi erőknek a bástyái. És ők nem igaz, hogy nem találnának karizmatikus, okos, tennivágyó embert ennek az elejére, hanem inkább nem akarnak soha, mert nekik olyan emberre van szükségük, hogyha netán valamilyen banánhéjon elcsúszik a mostani kormány, ha ez lesz, az lesz, akkor is olyan ember kell a másik oldalon, aki abszolút semmihez nem ért, akinek diktálni lehet majd, hogy mit csináljon. Ez egy Annalena Baerbock például. Igen, akinek azt mondják, hogy figyelj, legyél nyugodtan miniszterelnök, legyél nyugodtan miniszter, ilyen volt már Magyarországon is, mert mi majd adunk neked államtitkárokat, mi majd adunk neked főosztályvezetőt, mi majd megírjuk a szakmai szöveget, mi majd megírjuk a törvényjavaslatokat is. Parlamentnál csak ugye nyilván, ha olyan kormányzat van, akkor csak el kell fogadja, és mindenki egy báb tud lenni. És ebben van nagy különbség, hogy most van egy olyan vezetés, ahol van saját stratégiája, és a minden lukba belebúj, ugye típusú dolgot valaki csinálja. Minden lukba belefér. És bele is fér, de az, ugye, és ezt ügyesen lehet csinálni, ha van valakinek saját esze.
de hogyha egy olyan vezetés jön, akinek nem saját esze van, hanem neki diktálják, akkor megint jön ugyanez a mechanizmus, hogy rögtön mindent kiszivattyúznak, mindent felvásárolnak, mindennek megváltozik. Ezek persze kapnak valami alamizsnát, és azzal ők el vannak, de 200 évre eladósítanak, mindentől megfosztanak, lásd a repülőtérre, nem tudom mi, egy sereg dologtól, ugye, most alig tudják visszaesni a MOL-t, az energetikai szektornak a többi részei. De nagyon érdekes látni ezt a vergődést, hogy véletlenül se keresnek olyan embert oda, aki bármilyen módon is önálló, független, saját stratégiai látásmóddal rendelkező, kizárólag bábként manipulálható embereket, és nem is lépnek ki ebből, mert azt mondják, hogy nekik mindegy, hogy történelmi léptékben, nekik mindegy, hogy mikor győznek. 10 év múlva, 5 év, akkor is legyen egy olyan, aki a báb. A régi MSZNP-be Posgai Imre tipikusan, akkor úgy mondtuk, nemzeti baloldali. Most is tudnék mondani egy fiatal embert, András a második neve, aki tulajdonképpen, amit ő mond, a tradicionális, régi értelembe véve veretes, baloldali, nemzetérdekű beszéd, de nem nagyon érdeklik azokat mi a francnak. Hát nem rá van szükség, bocs. Önálló. Rá igazándiból ezen az oldalon, amelyik hát egy nagy nemzeti koalícióba szerveződött lényegében, így van szükség. Végül is ő gyakorol időnként olyan kritikát a kormánnyal szembe, ami ül. De akkor A többi csak pofázik hülyeségeket össze-vissza. Magyar Péter is ennek a körnek az embere lehet? Magyar Péter szerintem egy ilyen elrontott budapesti, belvárosi, hogy mondjam, nem mondjam. Ez az ember, ez egy tradicionális, baloldali, történelmileg is jelentős szocdem családnak a leszármazottja, akiről beszélek. Direkt nem mondom ki a nevét. De mindenki tudja. Mindenki úgy is tudja. Tehát ő neki van egy ilyen víziója. Olyan okosan. És mennyire olyan nagy szükség lenne egy ilyen vízióra. Hogy összerak, hogy le lehet gondolkodni azon, amit mond, és lehet vele vitatkozni is, de persze. Mindenképpen egy tényező, mert ő neki olyan háttérrel és olyan szívből rakja össze. Itt a szív nem mindegy, ugye, hogy te politikusként olyan szívvel rendelkezel-e, aki az ország érdekét védi, az embereket is beleértve, nem csak a gazdaságot, meg a bankokat, vagy pedig mindenképpen egyfajta nyugati majmolással föl akar zárkozni, és a nyugati szívvel a nyugathoz akar tartozni, a nyugati konferencián akar jelen lenni, nyugati megbecsültséget akar. Tehát akinek nem érdekes a saját népének a megbecsülése, hanem a németek, franciák, hollandok, amerikaiak megbecsülésére vágyik, és abban méri magát. Csak és kizárólag. Igen, az nem tud szívből, ugye most messzire mentünk, de mégiscsak úgy függ össze ez a kettő, hogy vajon ezek a háttéremberek ugye hogyan dolgoznak, hogyan marad meg a hatalmuk. Ha nem látszik a nevük, akkor is. És jelen pillanatban a hálózatok által. A hálózatok, ebben egyébként nagyon jelentős a Soros-féle hálózat, ugye, mert most gondoljunk bele, hogy nagyon egyszerűen össze akarjuk rakni a CEU-t is, akkor az úgy néz ki, hogy ők képesek ilyesmi keltetőket létrehozni. Azt jelenti, hogy a világból, az egész világból, tehát Indiától, nem tudom, a tűzföldig, megtalálják, mert mindenkit látnak így, a opportunista, nagyon okos, nagyon becsvágyó embereket. Törekvő, becsvágyó, ez a és azokat idehozzák, és elkezdik őket, még tanítják valamire. Az nem lényeges, hogy mire tanítják őket, mert van egyfajta neomarxista indoktrináció ebben. Figyelj ide, focizni nem tudnak, de fociról nagyon tudnak domálni. És van, de még az indoktrináció sem fontos annyira, mert amúgy is már indoktrinálva vannak. A lényege nem ez. Tanulnak, de barátságok köttetnek. Team munka van. Mindenki mindenkit ismer. És utána ezeket hazaspricceltetik. Figyelj, még egy szempont. A női választóra való rájátszás, újabban figyeld meg. Kiválasztanak jó arcú, csinos nőszemélyeket. Én úgy szoktam mondani, esze semmi, fogd meg jól alapon, ugye? És azokat betolják. Volt az angol miniszterelnök, az a Chris Cross, én csak Chris Crossnak hívtam, akkor a jelenlegi észt miniszterelnök azt, hogy Anna-Lena Baerbock, a finn, hogy hívták, Marlena, vagy mit tudom én, mi a franc most valami táncos nő valahol, szóval, és akkor betolják, mert ezzel be lehet cumisztatni a női választót, hogy régebben a női választókat egyébként milyen érdekes,
egy jóképű férfival tudták, ugye, mert azt mondták, hogy ők abba bíznak. De most bedomálták nekik, hogy el vannak nyomva. Az én témám ugye, hogy a férfinő szövetséget olyan mértékig roppantották meg, hogy a nőknek teljesen elidegenedtek a férfitól általában is, igen, és hogy ők most van egyfajta új hitet tudtak generálni ebben a rendszerben. De azt akartam még elmondani, ugye az előbb volt egy eszmefutatásom, csak belebonyolódtam aztán ebbe a dologba, de miről beszéltem már? Volt valami A nőket eddig ugye a férfi... Nem, azelőtt az Imrével, azt be akartam fejezni, hogy működik. Mindegy, eszedbe jut, folytasd, de tavaly szerintem ez is legalább olyan érdekes, mert ez menő most, menő. Hát kinek jár a legjobban a száj az észt miniszterelnöknek, hogy az oroszokat szét kell verni? Hát Észtország egy porszem, hát ő hát a saját népének a létével ne szórakozzon már a szépséges észt miniszterelnök asszony, hát ne csodálkozzon, ha majd vasvillával egyszer megkergetik, ugye, amikor kiszeretnek belőle. Hát Annalena Baerbock az már miket kap a német parlamentbe, azt te ne tudd meg. Én nézem naponta. Hát azt a nőt már beledörgölték a talajba. Amúgy egyébként egy másik nőszemély, szintén csinos, ráadásul leszbikus, és nem tudom miért. Mert a nők a nőkre szavaznak. Na most ugye, az jutott eszembe, hogy ők úgy csinálják ezt, hogy baráti társaságot hoznak létre ebből az opportunista, jól kiképzett, nagyon okos fiatalokból. Nem feltétlen nagyon okos. Elhitetik velük, hogy ők nagyon okosak. De hogy nem, ahogy ők hazamennek Tűzföldtől Japánig bárhová, egyszer csak kapnak véletlenül egy javaslatot, hogy ők már be kéne menni államtitkárnak, utána be kéne menni miniszternek, és utána be kéne menni nem tudom milyen bizottságokba, és ezek már baráti körként, hogy mondjam, csodával határos módon mindegyik haver, akivel ő itt volt, azok mindenhol vezetők lesznek, és egymást föl tudják hívni, egymásra tudnak leveleket írni, egymásra meg tudják beszélni, és egy húron pendülnek ideológiailag is, meg baráti körben is. Ez a hálózatépítésnek a technikája, így lesz az a vezetői kör olyan, hogy nem lép ki ebből az Hova jutottunk el Rothschildoktól? Ők mit csináltak? Hálózatot építettek. De ez is ugyanaz. Szerkesztő mondta, hogy a fiúkat London, Párizs, Milánó, Bécs nagyon jaj, ezt még hagyd mondjam, ez nagyon fontos, mert ugye nem tudtuk, hogy az Istenbe lehet németnek a németet rávezetni 1866-ba a porosz-osztrák háború. Hát ez természetellenes, ez azt mondanám perverz dolog. Hát egyszerű volt, 1816-ba Ausztriában megalapítják az osztrák nemzeti bankot, Rothschildék. Csinálnak még egy bankot, Kreditanstalt Bankverein, az is Rothschild. Mellesleg mondom, 1867-ben, amit kiegyezés, amit hát mi oda vagyunk teljesen tőle, megalapítják az Általas Magyar Hitelbankot. Ki a tulajdonos? Rothschild család, Kreditanstalt, 100% Rothschild. Na de, akkor a Rothschild kezéből, korábban a Fuggerek kezéből lettek, eszik a Ferenc József. A Ferenc József hadvezére egy magyar tábornok, nem tudom, tudják-e, egy magyar tábornok volt, majd eszembe jut a neve, aki felhívta a figyelmét Ferenc József, nem kéne a poroszokkal nagyon kekeckedni, mert először is nagyon ki vannak képezve, másodszor hátul töltős putkájuk van, úgy megvernek bennünket, hogy őrület. De nem volt Ferenc Józsefnek esélye, úgyhogy Königgrätzné állatira ki is kaptak. De azért a Habsburgok szíve, mert ugye mégiscsak német, azért az első világháborúban odasodorra őket, viszont elvesztették, úgy levették a Habsburgokat a színről, hogy őrület. Egy csomó európai monarchia megmaradhatott. A Habsburgokat tilos volt nekik hazamenni. Előbb jöttek a Habsburgok. Habsburg Otto előbb jöhetett Magyarországra, mint Ausztriába. Azért ezek érdekes kis üzenetek. És kik? Hogy? Ugye, tehát ez én rejtélyes, hogy hoznak aztán állami törvényeket valakik, de hogy milyen hatásra. És az egy nagy kérdés, lehet, hogy ez egy külön műsorban most már biztos, hogy ebben nem fér bele, nem tudom mennyi időt telt el, de hogy lesz Bécs a kommunista, nem tudom, baloldalnak a melegágya ilyen finanszírozás mellett, hogy jön össze ez a nagy tőke a marxizmus, ne a marxizmusra, mert Bécs mindig is a baloldaliaknak a menedékhelye volt, a
baloldali eszmélyiségnek, hogy alakul ez ki? Mert ez egy nagyon érdekes kérdés, és utána hogyan harapózik el egész nyugati világba ez az egész eszmélyiség, amit még a 70-es években, 80-as években Amerikában ugye halálbüntetés járt, hogyha valakire rásütötték, hogy kommunista ellenes bizotmány, vagy mi volt ott Amerikában. És ma már ugye nyíltan mindenki kimegy az egyetemeken, és aki nem az... Egyetemen ott nem lehet már rendes dumát lenyomni. Ott csak de hogy lesz ez, hogyan megy át ez, hogy ez a nagytőkés finanszírozású kommunizmus, ugye ez egy nagyon érdekes játék. Én szerintem nagyon egyszerűen le lehet ezt fejteni. Tulajdonképpen a kifosztás technológiának egy alváltozata. Hát azért a volt Szovjetuniót jobban ki lehetett fosztani. Hát a Szovjetunió is kereskedett, Arnold Hammer állandóan ott volt, többek között, meg kereskedelmet folytatott. Ki a kutya ellenőrizte a Szovjetunióból kijövő áruk árszintjét és a bejövő, tehát a Terms of Trade, ahogy most azt számogatjuk, számolta a Szovjetunió valaki? Senki nem számolta. Senki nem számolta. A Szovjetuniót azért hozták létre, hogy az ellenlábas német harmadik birodalom majd megütközik vele, és két olyan bagást küldünk el a föld színe alá, akinek mind a kettőre ráülünk. Hát ez a németeknél sikerült, vagy hát most már 99%, az ott még egy kicsit kekeckedik. És én még hozzátenném akkor az én, ugye, mert hogy hogyan lesz ez, hogy a tőkések kezdik ezt finanszírozni. Tehát a városba terelt, a saját önfenntartásától megfosztott tömegek, tehát amikortól már nem tudja a saját ételét előállítani, a saját ruháját, amikor már abszolút ki van szolgáltatva, hogy adnak-e neki pénzt, és abból tud-e élelmet, lesz-e ipar, ami élelmet gyárt neki, tehát abszolút kiszolgáltatott tömegeknek újabb és újabb ilyen vágyat kell keletkeztetni, mert ők érzik a vesztesek, érzik, hogy ők folyamatosan ugye meg vannak alázva, hogy ki vannak termelve, tehát úgy tekintenek ma már az emberekre, mint egy bányára, hogy kitermelik és ott hagyják. Tehát nem emberi erőforrás, ami újra termeli önmagát, mert az jó lenne, hogy annyit adjál a birkának, hogy tud nyírni. De most nem, azt mondják, hogy ne adjál a birkának semmit, mert jön helyette másik, és ez a neomarxizmus, ez pontosan arról szól, hogy a marxizmus eredetileg is, hogy te is lehetsz olyan gazdag, ha újraosztjuk ezt, tehát még dolgoz. Tehát az emberek végletes kifosztásának az eszköze ez a harc, ami majd az lesz a végső, majd a következő, és amikor ez elül, ugye egy darabig visszavesznek, mert rájönnek, hogy ez nem jó, és amikor jön egy új nemzedék, akkor azzal megint elhitetik, most éppen az az új neomarxista gondolatment, hogy nem lesz senkinek semmije, de mivel senkinek semmije nem lesz, minden ingyen fog kapni ettől az államtól, tehát az megint nagyon jó, és az embereket újra meg újra 10-20-30 már Lenin is ráveszik, hogy többet dolgozzanak. 100 akárhány év, ugye a vicc úgy hangzik, kérdezik Lenin elvtárs, a kommunizmusban lesz majd pénz. Lenin gondolkodik, vakarja kopasz fejét. Hát kérem, lesz akinek lesz akinek nem lesz. Ez volt az Imré Klubja Bedő Imrével és Boros Imrével. Köszönjük a figyelmet! Köszönjük. Minden jót.